2012. augusztusában második alkalommal került megrendezésre az Aikido, Aikibujutsu és Bojutsu nyári tábor a Balaton partján. A nemzetközi résztvevők közel egy hetet tölthettek el együtt a nyaralással egybekötött rendezvényen, Sziklay Ferenc rendsi vezetésével. A táborban a hagyományos Aikido technikák mellett az eszközös és az ősi alapú önvédelmi módszerekre került a hangsúly. A modern Aikido pontos eredete, hogy mely művészetekből származik, nem teljesen dokumentált, és így számos népszerű elmélet terjedt el a köztudatban. Az alábbi verzió szorosan követi a történelmi szájhagyományt. Korábbi feljegyzések szerint úgy vélik, az Aikido technikái eredetileg Minamoto no Yoshimitsu nevéhez kötődnek, aki körülbelül 900 évvel ezelőtt Szejva császár leszármazottja volt. Azt mondják, Yoshimitsu és fivére otthonukban, Daito várában a bűnözők és a háború áldozatainak testét boncolták föl, amit az anatómia és a csontváz működésének megértése érdekében végeztek. Ezek az ismeretek, melyek azóta hosszú időn át változtak, képezik a mai modern Aikido alapját. Az Aikido és az Aikibujutsu puszta kezes művészetek, melyek inkább hasznosítják az ellenfél támadásának erejét, energiáját a technikák segítségével, például a dobásokkal és rögzítésekkel, mintsem ellenállnak. A gyakorló képes szabadon alkalmazni a technikákat és alkalmazkodni egy adott helyzet változó körülményeihez. A magas szintű Aikido és Aikibujutsu készség képessé tesz arra, hogy az ellenfelet szinte erőfeszítés nélkül győzzük le, irányítással, dobással, lefogással vagy rögzítéssel. Az Aikido Ueshiba Morihei által népszerűsített modern módszerek, amíg az Aikibujutszut a szamurájok által használt ősibb budó stílusok között tartják számon. A Bojutsu egy 180 cm hosszú botot használ, gyakorlása a vállak és a csípő nagyfokú rugalmasságát, finomabb, szabadabb mozgását eredményezi, melyek az Aikido foglalkozásokon is hasznosak. Ursprünglich komme ich aus Soltau, das ist in der Nähe von Hamburg in Deutschland. Eredetileg Hamburg közeléből származom, de 5 éve Hollandiába, Amsterdamba költöztem, ott is edzek. 2,5 éve kezdtem el foglalkozni az Aikidoval. Korábban gyermekként a taekwondót választottam, de amit akkoriban tanultam, sajnos teljesen elfelejtettem, így az Aikidoval gyakorlatilag ismét a nulláról kellett újrakezdenem a küzdősportokkal való foglalkozást. Habe mit Aikido ganz neu im Prinzip eine Martial Art angefangen. Ik doe 3 jaar Aikido nu. Korábban jártam már Magyarországon, de ez az első alkalom, hogy a szemináriumra jöttem. Hendrikével érkeztem, ő már tavaly is járt itt. 3 éve aikidózom. Ez alatt az idő alatt 2-szer Athénban, 2-szer Amsterdamban vettem részt Aikibujutsu szemináriumon. Lengyelországból, Sziléziából jöttem, Bitom és Pikari városokban tartjuk az edzéseinket. Tavaly már voltam Magyarországon szemináriumon, de Balatonbogláron ez az első alkalmam. Szurinámi származású vagyok, de már évek óta Hollandiában élek. 2,5 éve aikidózom, korábban Kyokushin karatéztam. Azonban a testem azt túlságosan megerőltetőnek találta. Ezért inkább egy olyan harcművészeti ágazatot szerettem volna választani, amely mögött több a filozófiai mondani való, nem csak a fizikai erőnlét számít. És 1 éve Shinkendóval is foglalkozom. Az oka, miért az Aikidót elkezdtem, az volt, hogy a taekwondót túlságosan táncszerűnek éreztem, ezért az interneten utána néztem a küzdősport lehetőségeknek. Olyan harcművészeti ágat választottam, amelynek akár a mindennapi életben is lehet értelme, érdekes filozófia áll mögötte, fizikai kihívást is jelent, valamint kistermetű és gyengébb fizikumú embereknek is megfelel. We krijgen meer studenten, dat is nu al aan de gang. Annak ellenére, hogy otthon nálunk a holland iskolánkban folyamatosan növekszik a tanulóink létszáma, az oktatás egy kicsit lelassult. Sajnos az új ismeretekhez nagyon nehéz hozzájutni, így nehezebbé válik a folyamatos fejlődés. Ezért is jöttünk ide. Már korábban is érdeklődtünk az Aikibujutsu iránt. Egy alkalommal Ferenc szenszei nálunk járt Athénban, és ő mutatott Aikido technikákat, ami mindenkinek nagyon tetszett. Akkor végleg úgy döntöttünk, hogy mi is elkezdjük gyakorolni az Aikibujutsut Görögországban. Régóta foglalkozom harcművészetekkel. A pályafutásom az 1980-as években Kyokushin karatéval indult.
majd később a 90-es évektől az aikidóval folytatódott, amelyet ezután kezdtem népszerűsíteni Lengyelországban. Az ezt követő 15 év alatt több aikidó stílust tanulmányoztam, végül a Joshikan rendszert választottam. Azt 2011-ig követtem, amikor valami újba akartam kezdeni, és így váltottam az Aikibujutsu stílusára, mellyel első alkalommal évekkel korábban, 2005-ben Veresegyházán már kapcsolatba kerültem, amikor részt vettem Obata Kaiso szemináriumán. Azóta Lengyelországban már meghonosítottam az Aikibujutsut, és remélem a Joshikan Aikidóhoz hasonlóan ismert, népszerű és legalább annyira sikeres lesz. Az aikidónak nagyon mély tartalma és összetett mondani valója van. Nem csak a testet kell edzeni, de a szellemet is. Amikor az emberek rájönnek, hogy ez milyen nehéz, nagyon sokan inkább otthagyják a stílust, nem foglalkoznak vele tovább. Ez lehet az oka annak, hogy nem olyan gyorsan terjeszkedik az Aikibujutsu. A magyarok nagyon kedvesen meghívtak minket ide, a Balatonboglári nyári táborba, ahol fejlődhetünk és megismerhetjük az Aikidó rejtelmeit, valamint ismerettséget, barátságot köthetünk az európai aikidósokkal. Ez nem az első szeminárium Magyarországon. Tavaly nyaralni voltunk itt a férjemmel, akkor Ferenc szenszei felajánlotta, hogy részt vehetünk az akkor megrendezett szeminárium néhány edzésén. Nagyon jó hangulatban teltek ezek a napok, amelyekről aztán sokfelé meséltem is. Korábban Ferenc szenszei vezetése mellett részt vettem egy görögországi szemináriumon is. A férjem is aikibujutsuzik, ugyanannak a szenvedélynek hódolunk, így együtt edzhetünk a szabadságunk alatt. A magyarok nagyon barátságosak, rendkívül kitartóan edzenek, ezért jó harcművészek és harcművészeti oktatók. Egy negatív különbség az országaink között, hogy Magyarországon sokkal melegebb van, mint nálunk.